a magyar síszezon legnagyobb havas eseménye, a Hófesztivál itt Mátraszent-Istvánban. A hó ünnepéként is hirdettük a Hófesztivált, hiszen itt a Mátrában már január eleje óta folyamatosan igazi téli idő van. A hóviszonyok a síparkban nagyon jók, átlagosan 40-50 cm havunk van a pályákon. A Hófesztiválon debütál a sípark új fanparkja is, ugye ez a freestyle sízőknek, snowboardosoknak készül. Ez a negyedik alkalom, hogy itt vagyok, de nagyon jó érzés itt lenni. Közel van Budapesthez, jók a pályaviszonyok, karbantartott és jó hangulat. Nagyon tetszik, ahogy kicsiknek, úgy felnőttöknek is. Jók a zenék, jók a programok. Igen, nagyon színvonalas a pálya és maga a hűte is. A fesztivál lényege, hogy a téli sportokat népszerűsítse, sízés, snowboardozás, de olyan programokkal is készültünk, ami nem csak a sízőknek szól. Minden este nagy koncertek lesznek, illetve országos gyermeksíverseny és formációs síbajnokság.